József Attila, kései siratú. 36 fokos lázban égek mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge, könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy, őszi tájból és sok kedves nőből próbállak összeállítani téged. De nem futja, már látom az időből, a tömény tűz eléget. Utoljára szabadszállásra mentem. A hadak vége volt, s ez összekuszálódott Budapesten, kenyér nélkül, üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztbe. Hoztam krumplit, a zsákban köles volt már, s neked én konok csirkét is szereztem, s te már sehol sem voltál. Tőlem elvetted, kukaszoknak adtad édes emlőcs magad. Vigasztaltad fiad, s pirongattad, s lám család, hazug volt kedves szavad. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nékem nősz nagyra szentem. Most zsíros nyírkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, te vacsorádat hoztad el, kértem én? Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem lenni igyekszel, s mindent elronsz, de árnyít. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nőti csal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből, jajongva szült eleven hitedet. Cigány vagy! Amit adtál hízelekben, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kér káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmény. A legenda oda. A gyermek, ki csüng anyja szerelmén, észrevesz, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az nincs aludik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbált szólni. Ha küzd, hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni.